Na szevasztok, itt vagyok a következő videóval, és hát nagy nehezen végre elkészült a GoPro Hero 8 Black-es videóm, és itt tudjátok megnézni, ez itt az intrója, és nincs is más nagyon hátra, mint hogy jó szórakozást a megtekintéshez, hogyha pedig tetszik, akkor nyugodtan nyomj egy lájkot, fel is iratkozhatsz, hogyha tetszik az egész csatorna, és akkor vágjunk bele. A csomagot kibontva láthatunk egy eléggé megpakolt boxot, benne lakozik ez az útmutató papírocska, utána meg egy szükséged van segítségre papír, amiből elég sok nyelven van leírva a dolog, de hát ezeken kívül én csak az angolt értem. GoPro tricák, ami a GoPro matrica, aztán egy ilyen GoPro plusz fizetős, előfizetős próbacucc, aztán több információ a GoPro-ról, mint a cégről, aztán egy USB-C kábel, illetve a kamera maga. aztán ez egy ragasztós bázis. És ja, ezeket tartalmaz ez a doboz. Most egy történetmesélés következik. 2019. október 15-én került a piacra. Az induló ára $400 volt, ami 124 000 forint mostani árfolyam szerint. A külseje nem túl dizájnolt, szerintem amúgy szép, és elég is hozzá ez a karakterisztika. A képernyővel, mikor szembe vagy, bal oldalt található a kamera számozása, a 8-as szám alatta pedig a Black megnevezés. A második oldala pedig semmit nem mutat, csak annyit, hogy a mélyedésbe bele tudsz a körmöddel nyomni, és látod, hogy ez egy ajtó, ami mögött rejtőzik az USB-C típusú bemenet. Aztán feljebb látjátok az 1220 mAh-át, ami mellett van egy 120 GB-os SD kártya, de a maximum 256 lehet, illetve az sem mindegy, hogy milyen minimum SanDisk legyen. Aztán a tetején van egy felvevő gomb, amin van egy piros kör, elől egy GoPro írás, az írás felett pedig egy kvarc monokrom kijelző mutatja a felbontást, azt, hogy mennyi az FPS, amiben videózni szeretnél, meg hogy mennyi töltés van az akkumulátorában, illetve azt, hogy mennyire van betelve a memóriakártya. És akkor nézzük a 12 megapixeles csodát, amivel 4K felbontásban 60 képkocka per másodpercben tudunk rögzíteni, de előtte nézzük meg ezt a pár képet. Utána pedig jöjjön ez a drága videóteszt. Ez itt a hang- és videóteszt a Samsung Galaxy S8-al, ami 2018-as, illetve itt a GoPro Hero, szóval itt a GoPro Hero 8 Black, ami 2019 végi, tehát decemberi, októberi. És véletlenül lefogtam a mikrofonját, shit. Szóval ilyen videóminőség és hangra kell számítani, hogyha ezzel veszek föl. Most pont jó, mert fúj a szél, és legalább megtudjuk, hogy hogyan fogja szétcsattintani a fületeiteket. Nagyon jó a fületeket. És S8. Elég jó képeket csinál, illetve videókat ez a 12 megapixeles szenzor, olyan, mint az S8-amnak. Eléggé jó, hogy így fejlődik a technológia, hogy egy telefont is majdnem kivált egy akciókamera. Aztán ez így megint csak szép, hogy ez a két kamera hasonlóak, csak egy picit szaturál a telefon. De ez nem vészes, az újabb Samsung telefonoknál sajnos durvább a szaturáció. De viszont a nyers mód is lehetséges. Tehát, ja. A telefonnál, meg a GoPro-nál is, na de a HDR legérdekesebb. A HDR. Ez a GoPro HDR, ez nagyon durva. Ez, amit használ, ez sokkal HDR-ebb, mert a telefonom nem tud olyat csinálni, hogy kivilágosítaná jobban a képet, mint a GoPro, tehát hogy nagyon érdekes. De nézzük az összefoglalást. Ez az akciókamera egy elég jó szenzorral és akkuval, illetve
nagyon jó markolattal megáldott akciókamera. A probléma az, hogy nem olcsó. Még így talán egy picit lett már olcsóbb, de úgy nem tudom. Mint októberben volt, de ugye akkor is egyébként tehát nem volt valami túlságosan olcsó. Na mindegy, az a lényeg, hogy ha tetszett, akkor csapasd a lájkot, nézd körül a csatornámon, tetszik, akkor meg iratkozz fel. Na cső!